Ennyi, amúgy már fut a videó. Tényleg? Tehát már videóz, igen. És akkor telefonoddal is csináljak majd? Ahogy akarod. Lényegében semmi hangja nincs, tehát hogyha ezt kinyitom, és Így cincog az alapjáraton. alapjáraton azt gondolom az injektoroknak a cincogása. Viszont azért mondjuk el azt is, hogy miben ülünk, ugye egy 6-os Mazda. Milyen évjáratú ez? 2016-os. 2016 Skyactiv G 165 lóerős. Nyomaték értékeket tudunk? Szerintem ilyen 240 talán, de nem 240 nyomaték? Itt azért macadás egy picit, úgyhogy csak nyugodtan. Főleg itt ezt a nénit hagyjuk élve. 240 nyomaték, és milyen súlya van? Nem vennék, 1540 talán az ösztönmány, mint a saját tömege. 1450? 1560. 1560. Tehát másfél tonnánál valamivel súlyosabb akkor. Igen, és ugyanez a motor volt, de csavarra minden a 3-as Mazdában, ami 2014-es volt, vagy 15-ös, amit még teszteltünk, és igen, az igen. érződik, hogy ezt egy kicsit nehezebben mozgatja amúgy. Hát mondjuk azt sem mozgatta, nem tudom mennyire könnyen. Viszont, amit majd megnézek egy picit később, az a gázreakció. Ja, a Suzuki-ban szoktam mondani, hogy nagyon jó, tehát ott a gázreakció az tip-top egy az egyben. Ez amúgy a szívó benzines motorokra jellemző amúgy. Tehát soha, például egy turbodízelnek nem lesz olyan gázreakciója, mint egy szívó benzinnek. Tehát instant, ahogy a pedált lenyomod, abban a pillanatban indul meg. És ez nem függ amúgy a lóerőtől, vagy az ilyesmiktől sem. Ezt a benzines autókban figyelted meg inkább? Igen, a szívó benzinesekben, tehát például a turbo benzin sem ugrik. Ugye van ez a tipikus turbo lag a turbós motoroknál. Hogy összekezdje magát a... Hát igen, amíg feltölt a turbo, ugye az kipufogó nyomás, fel kell építeni egy picit, hogy megfújja a motorot. Ez gyakorlatilag nem létezik a szívónál. És holott összegezve gyengébb, mint egy turbós motor, tehát egy szívó azért teljesítményben hátrébb van, de ebben az élményben, hogy pontosan abban a pillanatban csinálja, amit kérsz tőle, amikor kéred. Az ad egy biztonságot, nem? Hát az ad egy ilyen élményt, egy ilyen, hogy mondjam, könnyen használhatóságot neki. Ja, és amúgy még hozzáteszem, hogy ez a facelift, amúgy ez az első facelift, amit kapott ez a modell. Ugye 2012-ben jött ki az új Mazda, mert 2020 vagy 2020 körül kapott egy második faceliftet. Igen. Az első. És mert ez az egérmozi is, ez itt középen volt lenn, meg ilyen gombokkal, ugye felrakták ide, egy kicsit átdizájnolták. És ja, tehát ez. Azért érdekes, mert ilyen nap mint napi forgalomban ez teljesen jól állja a helyét. Nem érzik azt, hogy egy nehéz, egy nagyobb méretű autóba lennél. Az fontos, meg állítólag sokkal keményebb volt a futóműve a facelift előttinek. És ezen egy kicsit azért puhítottak, de így is néha így néhány úthibát ilyen nagyon rosszul vesz. Még nem sikerült definiálnom, hogy mi a különbség, de nem tudom, te hogy érzékeled amúgy? Te az úthibákban az is rengeteget beleszól, hogy mennyire súlyos az autó.
egy nagyobb tömeg keményebb rugókon jobban fog rugózni, mint egy kisebb tömeg és puhább rugókkal, ugye? Egyelőre hát például, hogyha egy 7-es Golffal hasonlítom, akkor abszolút a 7-es Golf jobban veszi a gödröket. De azt ne felejtsük el, hogy ugye én egy keményített rugós Suzuki Jimnyhez vagyok szokva. Tehát az olyan, hogy a gerinceddel tompítod a gödröket, nem a gumiborúhoz. Igen, tényleg, tehát sokszor. Milyen szép ott elől azok a felhők. Tehát nézzek, erről beszélek, hogy például nyomok egy 3-as 40-be. 3, 2, 1 és... Igen, nem mondjuk alacsony. De direkt csináltam a harmadik fokozatot, mert ha egy 2-est vállalunk be, mondjuk így, mondjuk azokat a gyermekeket ott hagyjuk élve, de hogyha annyit csinálnék, hogy 3, 2, 1 és ez az, tehát akkor nyomom le a gázpedált, amikor mondom, hogy és rögtön indul meg. 3, 2, 1 és tehát de nem kell úgy összeszedje magát. Nem kell összeszedje magát. Erővesztés. Persze lassú erőépülés van mellé. Alacsony fordulatról csináltad, de ezt egy 3-4 ezerről azért, a nyomaték csúcs az ilyen 4300 körül. Hát ott kellene legyen nagyjából ezeknél a motoroknál. Mondjuk nem tudom, hogy mennyire mekkora tartományban marad meg az a 240 Newton, mondtál, körülbelül 240 Newton méter. Igen, de azért azt meg kell erősíteni, azt az infót amúgy. Hát esetleg egy Wikipédián meg tudod nézni akár. Ez hatalmas, ez a fekvőrendőr. Sőt, én ide fogok behúzni. Viszont azt meg kell mondjam, hogy sokkal magasabb, mint a 3-as Mazda. Az a másik. Magasabban ülsz, vagy mire gondolsz amúgy? Nem, a belmagasság. Tehát annak sokkal könnyebben odahúztad az alját, mint ennek. Amúgy nem mondod meg, hogy 211.575 kilométer van benne. Mert hogy milyennek érződik? Hát újnak. Így a belseje, vagy így maga a motor dinamika, tehát így érzésre? Hát jó, most a kormány egy picit fényesebb már, tehát azért látszik, hogy volt tekergetve. De itt az anyag használat, az rendben van, mondjuk jól érzem, ez le is volt itt kezelve. Igen, ilyen dressing, interior dressinggel, igen. Amit viszont én nem szeretek ezekben a Mazdákban, az az ergonómia, tehát az egy kész csőd szerintem. Mert nekem a könyököm az pont ide jön. Aki magasabb esetleg, akkor ide, vagy akár erre meg erre fog könyökölni, közben induljunk. Tehát bizonyos ergonómiai faktorok, mert tényleg például nekem a könyököm meg erre a gumira jön, ami ez csak ott, és ki is van nyomva. Tehát így érződik meg ott is a könyöklőnél, ott ki ezt van rendben nyomva. Hogy az egérmozit például ide rakták, tehát a vizuális térben nem kell ide néz, vagy ugye az új Audiknál itt vannak touchscreenek, meg minden. Tehát így, meg ugye ott a head-up display. Persze. Az nem biztos, hogy a kamerán látszik. Te látod ott a sebességet? Nem. Én még mindig csak ott nézem, és akkor így rá van vetítve az útra, tehát én szinte nem is tudom leolvasni az analóg órát amúgy. Hát mondjuk azt meg kell jegyezni, hogy a légkondi az megy, tehát az egy olyan jó 10 lóerő, ugye? Ugye jó 10 lóerőt azért levesz a teljesítményből. Még én is egy 105 kilós
felnőtt vagyok. Hát meg én is lassan egy 86. De a súly az nem kellene annyira befolyásolja, mondjuk úgy. Ez a motor, ez egy picit kevés ennek az autónak. Tehát a méretét nézve, Igen. ez kevés ez a motor. Ez egy nagyon jó motor, a 3-as Mazdában megállja a helyét, a 2-es Mazdában nem tudom, ha tettek ekkorát. De itt... Igen, a 2.5-ös automata az szerintem dinamikusabban mozgatja, meg Amerikában van turbós változat, ha jól tudom. Nem tudom, hogyha az új 3.3-as dízelmotorokat, ugye ezt a hibrid dízelmotorokat rakták ebbe a 6-os Mazdába, vagy nem. Azért az... nem tudom, a Mazda inkább ilyen kellemes motorokat gyárt, mondjuk úgy, tehát megbízható, de azért ezzel a Váci utcán nem nagyon fogsz keménykedni, tudod? Tehát illetve ha fogsz, akkor azt fogod észrevenni, hogy egy 3 hengeres Skoda Fabia ott hagy, tehát egy turbós 3 hengeres motorral. Igen, tehát ez inkább nem a bravúrkodásról, meg az ilyen drag race-ekről szól, hanem ilyen dinamikus vezetés, de inkább a megbízhatóság, mert tényleg csak egy szívó motorod van, egy láncos meghajtással is. Lánc meghajtás, igen. Tehát a vezérlés, ugye, tehát ugye egy nagyon, tehát relatív, hogyha 10 000-enként cseréled az olajat ellentétben, amit a márka szerviz javal, ugye ilyen 25-30 000-enként, akkor ezek elmennek 360-400 000-ig is, persze kopóalkatrészeket kell cserélni, fékek, stb., klímagörgők, még ilyesmi, de lényegében ezekkel nincsen gond. Meg én amit szeretek, hogy ezek tehát nagyon-nagyon egyszerű, minden egy gombbal megtalálható, tehát ezek a régi Volkswagenek, ami eszembe jut, hogy beülsz, és akkor bármit egyből megtalálsz. A behúnyt szemmel is oda nyúlsz, és abszolút. Ott van. Mondjuk az tény, hogy inkább Magyarországon van nagyobb, örvendeznek nagyobb sikernek ezek az autók. Itt Romániában kevésbé Hát itt szeretik az emberek a Mazdát. De amúgy most már itt is azért kezd teret hódítani, viszont szerintem a design miatt. Sokan szeretik a dizájnt. Nem különösebben szép, de mondjuk úgy, hogy más, mint a többi. És sokan ki akarnak ugye tűnni, és pont ezen okon vesznek mondjuk így Mazdát, vagy ilyesmit. Vagy akár Honda Civic, ugye ott volt egy. Kicsit ezt azért jó szélesen vettem. Hát mondjuk a design is ízlés kérdése, mert ki miből indul ki. Tehát, hogy egy német autó preferenciád van, akkor az ilyen kiegyenesítettebb vonalak, tehát egy linearitás, ebben meg van egy ilyen mozgás, direkt ez a kodó design. De azt szerintem, hogy 2012 óta változatlan. Tehát igen. azért eltelt azóta 12 év. És tehát nem avult el ez a design, tehát ma a forgalomban ránézel, ezt nem mondod meg, hogy egy 2012-es dizájnból indult ki. Oké, hogy módosítottak rajta a faceliftnél ugye a rácsot elől, meg a LED fényszórókat megkapta, meg hátul is a lámpákon alakított. Jó, de összegezve a dizájn az megmaradt. Az össztíz, igen, tehát a vonalvezetés abszolút meg kellett maradjon. És a második faceliftnél meg ilyen mély sejtrácsot kapott, vagy ilyen cápafogakat elől. Na, például itt van egy nagyon jó füstölő X3 előttünk. Merész. Ezt azért meg kell hagyni, hogy így füstölni ez az autó soha nem fog.
mert egyrészt benzines, mondjuk szét lehet reszelni olyan szintre, hogy úgy füstöljön, mint az. Igen, most éreztem az autóholdot amúgy. Tehát azért fel lehet tuningolni, ugye, mert a füst az egy benzinesnél sok el nem égett gáz miatt lép fel, vagy lép elő. De nagyon jól veszi a gödröket. Azért ez meg kell hagyni, hogy nem egy nagyon sima útfelület, tehát azért kanális fedők, meg minden. Budapesten ez az autópálya, tehát ilyen az autópálya, mondjuk az M3 bevezető. Nem, bocsánat, az nincs ilyen, tehát az rosszabb azért. De nem egy sima felület. És mégis nem kényelmetlen. És azért nem hiszem, hogy el lennének fáradva ezek a rugók, hanem egy teljesen jó utazó autó. Arra való, hogy fellépsz az autópályára, nyomsz egy tempomat 140-et, hogy azért éppen ne büntessenek meg a zsandárok, és akkor mész vele 300-400-500 kilométert, és nem érzed annak a szükségét, hogy feltétlenül meg kell állni, vagy ki kell nyújtózni, vagy ilyenek. Igen, ebben soha nem fájt a hátam, még volt, hogy egész Dél-Olaszországig levezettem. Tehát egy nap akár ilyen 940 kilométer, meg a fogyasztás az nagyon durva, tehát most a grand átlag, úgy persze én simogatom a gázpedált, ma a Mazdás nagy grand átlag Európa szert az a 7,4 szokott lenni. De az nem sok. De ez 6,5-öt szedtem ki most, de én nem bravúrkodok, meg kíváncsi vagyok, hogy most mennyi lesz a fogyasztás, mert most azért te nyomtad pár helyen. Hát vagy 3-szor vagy 4-szer megnyomtam talán. Most 10,8 liter. Na hát a Suzuki 86 lóerővel azért a 15-18-at is tudja. Tehát a fogyasztás, amikor meg szokták tőlem kérdezni például, hogy hát mennyit fogyaszt, akkor erre azt szoktam válaszolni, hogy amennyit beletöltök. Tehát azt mind megeszi. És persze az ember tudja mérlegelni, hogy most ez... De akárhányan kérdik tőlem, hogy mit tanácsolok, hogy mit szabad és mit nem szabad nézni akkor, amikor az ember egy új autót szeretne vásárolni, ahogy használtat, vagy akár bármilyen autót. És én mindig azt mondom nekik, hogy a fogyasztást az soha. Tehát a fogyasztást azt ne nézd. Hagyj békét a fogyasztásnak, mert amit nem a pompánál költsz el, azt a szerelőnél fogod. És azért nem mindegy. És ez, ha nem is 100%-ban igaz, de egy jó 75%-ban szerintem tudja az igazságot. Úgyhogy ez egy teljesen jó autó. Szerintem lehet vele utazni. Az ajtót meg mindig így kell megfogni, nem így, mint egy normális autóban, de ezt most eltekintünk ettől. Úgyhogy, ha nincs hozzáfűzni valód, akkor nyomjunk egy külsőt, igen. Na lássuk akkor. Van hő. Hang azt veszid? Igen. Hát így néz ki egy használt motortér, amihez nem kellett hozzányúlni. Amúgy van alváz és üregvédelem az autón. Azt azért ajánlott betenni, amúgy. Az akku az tavaly volt kicserélve. Hát szóval egy egyszerű konstrukció, meg látszik, hogy itt milyen nagy tér van még, tehát akár egy V6-os is be tudna ide férni, vagy sőt egy V8-as is szerintem, hogyha olyan szögekbe. Hát mondjuk, hogyha az aksit hátra tennék a csomagtartóba, akkor itt bizony lenne hely. De azért látszik, hogy mennyi vas van közted, mert te ugye ott ülsz, és az a fa között, aminek majd neki fogsz menni, tehát itt azért van védelem.
Igen, hogy egy 1,5 méter biztos van. Apropó, csomagtartó, az mekkora? Hát, hú, ilyen szempontból nem készültem. Hát nem egy kombis, ami a 350 liter, de szerintem Hát ez azért jó hosszú. egy 200 körülre satszolnám, de ez naív adat. Tehát, hogyha becsúszik oda a hátizsákod, azért innen nehezen veszed ki. Igen, és ami mondjuk egy visszalépés, az egyik nagy visszalépés, mert nekem volt 2007-es Mazda 6-om, hogy az igazi karakuri ülés az nincs ebbe. Tehát itt meghúzod, itt tudod kioldja a hátsó Igen, de nem fekteti le. Igen, magától nem tette, oda kell menni és be kell így színbe döntsed. Viszont a régi Mazda 6-nál így gyönyörűen leborult színbe. És még annyi is, hogy a régi Mazda 6-nál itt tehát ugye ebben már pótkerék sincsen. Ugye igen. Csak ilyen szivacsok meg egészségügyi láda. Abban volt pótkerék, és rendesen mélynyomó volt belépítve a Bose rendszerű típusoknál, tehát a magasabb minőségű típusoknál. Csak sose felejtsd el ugye, hogy a Bose azért régebb nem gyártott, mit tudom én mekkora hifiket, tehát volt egy ilyen mondás is, hogy no highs, no lows, it must be a Bose. Tudod, tehát csak a közép spektrumban adta vissza jól a jeleket. Igen. Azért az amúgy nagyon jó, hogy a két kipufogó az nem díszből van ott, mint a legtöbb modern autó, hanem funkcionális, tehát az a rendes kipufogója. Igen, és van egy érces hangja is, amikor beindítod, igen. Magasabb fordulaton kezdi, amikor átáramlik az olaj biztos rendesen. Vagy a szívóson a levegő, ahogy megkapja, ugye. Általában az szokott, ilyen kisebb, ilyen mondjuk úgy, hogy automata, ilyen lappancsok vannak, és azok, amikor kinyitnak, igen. Akkor a hang az meg tud változni egy picit. Beülök hátra amúgy. Így. Hát jó, most mondjuk te ültél előttem, de... Igen, én alacsonyabb, én 183 centi, nem, bocsánat, mit mondok, 173 centi vagyok. Te azért 1,80-on felül vagy. De attól függetlenül ez azért nem egy kis autó, tehát háttal parkolni ezzel azért nem egy Suzuki Jimny, hogy beparkolod akárhova, tehát egy babakocsi. Parkolószenzor, meg minden, azt gondolom van. Igen, meg annyi még, hogy ez is ilyen műszaki dolog, hogy ez egyedüli hátulütője még ezeknek az autóknak, hogy a fék az ilyen egy dugattyús, tehát egy nagyon kicsi féknyereg van, itt lehet látni. Igen. Amúgy, tehát ez elbírna egy sokkal nagyobb féket, tehát alulfékezettek sajnos ezek az autók köztudottan. És például ez a... Most nem hiszem, hogy meg fognak keresni, de ez a Zimmermann tárcsa van rajta, és ez se hozza már azt a minőséget, tehát ez például 50-60 ezer kilométer alatt elhullámosodott amúgy ez nekem. Úgyhogy inkább az ATE vagy az EBC-t ajánlják. Szóval így fék problémák szoktak lenni ezekkel az autókkal, eszi a tárcsát, tehát hogy... Értem. Hát nagy a tömege a kocsinak, mert nem a motor miatt fogja enni, az egy dolog. Azért ez egy jó nagy motor ahhoz képest, kívülről ránézve, tehát ez is, ugye a lökettérfogat és a motor mérete az nem ugyanaz. Tehát ez csak 2 literes, de hát ez akkora, hogy azért mint egy VR6 majdnem, tehát így méretre mondjuk, hogy... Igen, tehát van munkatér, mert tényleg amit csináltak, ez a downsizing, ugye főleg az EU-s normáknál, hogy a Volkswagen benyomta az ilyen 1.2, 1.3, meg azok a TFSI, FSI széria, és akkor ugye turbokkal felhízlalták, viszont ugye nem tudod átverni a fizikát. Tehát például autópályán azok köhögnek azok a motorok, és elég hamar így beégnek, de itt ennek meg nincs sok lóereje. Hát ugye a legújabb Focus ST vagy RS, valami nem tudom, még 1,6-os motorból kiszedtek valami 300 nem tudom hány lóerőt. Ugye ez meg egy 2 literes motor 165 lóval. Ugye de nagy kompressziós motor. Tehát az valami 14 nem tudom az egyhez, 14,5, 14,3 az egyhez körülbelül, és a Skyactiv X amúgy a 16,5 az egyhez, tehát az olyan kompresszió, hogy azért már egy picit abszurd, azért tud olyan jó fogyasztást kiszedni.
De a Skyactiv X is például azért hiába 180 ló papíron, mert aszfalton az körülbelül egy 120 lóerős autónak felel meg. Tehát, igen, tehát ezek sosem a bravúrkodásról, meg az izomerőről szóltak ezek a motorok, hanem egyfajta megbízhatóság, tehát egy ilyen érdekes vonal ez, amit képviselnek. Persze Amerikában teljesen más, meg ott az emissziós normák is másak, de meg valami őrült kínaiak egy V8-as szereltek egy ilyenbe, és hátsó kerék meghajtás volt, és nagyon jól állt neki. Tehát ez simán elbírna akár sorhatosokat is, meg jó nagy kétdugattyús sportfékekkel. Amúgy a Cork Sport, egy amerikai csoport kínál ilyen $600 körül ilyen nagyobb fékrendszert rá. Úgyhogy aki akar, beruházhat. Hát ez teljesen rendben van. Ja, úgyhogy nagyjából ennyi a kocsinak a bemutatója. Arcod mutassunk? Persze, hát miért ne? Látszik az arcunkon, hogy milyen profik vagyunk. Nem, ezt akartam mondani, sőt már az elején kellett volna, hogy azért mi nem vagyunk autószakértők vagy autószerelők. Tehát, hogyha pontatlan információ van a csatornán, akkor rögtön nem kell ránk ugrani, hogy hoppá, miket beszélünk itt. Ezt igazából érzésre mutattuk be, nem pedig ugye terminus technicus, hogy most hány lóerő, meg hány nyomaték. Ha valakit igazán érdekel és ilyen autót akar venni, az úgyis utána néz. Ugye, tehát Wikipédián meg lehet találni ezeket az információkat, vagy akár bármilyen Mazda fórumon. Tehát igen, tehát nem tudunk felelősséget vállalni az adatok pontosságáért, tehát inkább egy ilyen érzésből, inkább minden naivitásból csináltuk ezt. Viszont... És a következőket is így fogjuk csinálni, úgyhogy ez ennyi. De építő jellegű, hát nem is kritikának definiálnám, de építő jellegű tanácsot, azt elfogadunk szerintem. Te hogy látod? Hát úgy is lesznek olyan ilyen keyboard warriorok, hogy ők ugye mindent is jobban tudnak mindenkinél, hol ott biciklivel járnak, tehát őket is szívesen várjuk, és nézd meg. Mintha élőben itt lennének, igen. Inkább ezt kérjük, tehát minthogyha élőben ugyanezt elmondják. Még egy annyit így a Margóra, hogy akinek tetszett, az iratkozzon fel a csatornára, meg nyomjon egy lájkot. Akinek nem tetszett, az is iratkozzon fel és nyomjon egy lájkot, mert az nagyon sokat segít nekünk. És hát köszönjük a megtekintést, aki eddig kibírta, úgyhogy viszlát a legközelebbi videóig. Sziasztok! Sziasztok!